Romvári Márton vagyok, absztrakt festészettel foglalkozom. 2000-es évek óta, az egyetem befejezése óta csinálom. Sokféle anyaggal kísérleteztem, volt kollázs, alumínium, fa, és hát a festészet, ami talán azért a 80%-ban a munkáimat jellemzi. Használok lakkokat, amivel fényessé, még inkább térbelivé, anyagszerűvé tudom varázsolni a képeket. Ez elég hosszú időszak volt az életemben. Az elmúlt évben kezdtem el a síkon belül inkább más eszközökhöz folyamodni. A vonal most, ami nagyon fontos nekem. A vonalak a festészetembe egyfajta expresszív dinamikát hoztak, másfelől egy redukált megfogalmazást. Használom a növények egyszerű formáit, az íveket, a levelek, ágak szépen egymásba fonódó komplexitását. Alumínium formákat pár éve csinálok, 4-5 éve. Ennek metódusa síkból kivágott és térbehajlított, hajtogatott művek. Először csak natúr módon, majd színezett verzióban is létrejöttek. Vannak példák már a falra rakott, színezett és már akár vasból elkészült verzióra is. Létrejött már nagyobb térbeli is. Ezt a játékot nagyon szeretem, szépen illeszkedik és kiegészíti a festészeti munkásságomat. A visszajelzések szerint a munkáim hatása inkább lelki kapcsolódást feltételezés hoz létre, mert tehát inkább a színek, a gesztusok, az energia, ami benne van. Ezt keresem, ennek a tökéletességét, ezt a majdnem belemozduló, éppen tökéletességet. Nem akarok befejezettség érzést képeken, próbálom a dinamikát is így is megtartani. Amikor viszonyulok a képhez, az egy párbeszéd, nem eleve eldöntött, az utolsó centig kikalkulált, de azért sok mindent lefektetek magamba, hogy hogyan fogom építeni a képet, hogy milyen eszközöket használok, hogy mik azok a határok, amin belül engedem a véletlent, improvizációs gyakorlatként önmagam energiáit bele. Jó, hogyha meg tudom lepni akár önmagamat is a kép alakulása közben. Nem, a palettámat kitalálom általában, meghatározom, hogy mennyire visszafogott, nyilván a hangulatomból adódó, hogy intenzív színeket használok, vagy paszteleseket. Néha jót tesz, hogyha elteszem, ez egy bevált technika, és úgy kívülről, idővel kívülről jobban másképpen látom.